És ezt rakjuk föl. Rakjuk fel a YouTube-ra. Jól van? Helóztuk a mai videóban, és akkor a GTA 5-tel fogjuk játszani ma. Kezdjük el! Nem vagyok a legjobb vezető, a motort vezettem a legjobban. Na? De ne is ítéljünk el egymást, csináljuk a játékot. És én jobban tudok hozzá. És akkor ott mondjátok ön. Nagyon sokan azt akarom, hogy felmutatkozzatok és lájkoljatok. Látom, hogy már 987-en fellájkoltatok. Ezt köszönöm szépen nektek, de kérlek szépen még párat, hogy megkapjam a videós szerzetet. Köszönöm. És akkor kezdjük is el. Így rakjam a telefont, vagy így. Nem mindegy. És akkor csináljuk izét, hogy milyen feladatokat fogunk majd végrehajtani. És akkor tudjátok, most nem akarok beszélni. Na. De lehet, hogy még egy... mi ez? És akkor egy videós próbára majd ki lehet, hogy hívlak titeket. Még holnap. És akkor a videós partiga eljöhetek decemberben. Decemberben van és még nincs hó. Egyáltalán nincs hó, semmi hó. És nem azért festettem ki magam Jánosra, hogy ne iratkozzatok fel. Szóval, kérlek, iratkozzatok fel. És akkor mehetünk a halálpróbára. Amíg ez itt a halálpróba ilyen. És látjátok. Minden kapifut. Ez lesz a vége.